Üdvözöllek! A nevem Fodrociné Margit. Egy internetes vállalkozás tulajdonosa vagyok. Ennek a vállalkozásnak a Gold Team a fantázia neve. Nap mint nap nagyszerű emberek vesznek körül. A Gold Team csapatban minden korosztály megtalálja a számítását. Egymást erősítjük, motiváljuk nap mint nap. Hogy miért is van erre szükség? Miért kell ez? Mert valamit teljesen újszerűt csinálunk. Többet magammal, több mint 2 éve felismertem az új világtrendet, és kapcsolódtam hozzá. Az internet gyors terjedése áthelyezi a súlypontokat a világban. Álljon itt ennek igazolására néhány grafikon. A fiatalok 90%-a rendszeresen internetezik. Az internetezők 82%-a jelen van valamelyik közösségi oldalon. Új dimenzióba került tehát az internetes munka. Más fogalom kapcsolódik most már hozzá. Mi is ez az új dimenzió? Az, hogy egy újfajta nemzetközi közösségi oldalt építünk. A regisztrálás a közösségi oldalunkra ingyenes. Minél több aktív tagunk van, az oldalunk annál értékesebb. Csak annyi, amennyit eddig is csináltunk. Csetelj, ismerkedj, barátkozz. Tölts le zenéket, alkalmazásokat, filmeket, játsz kedvenceiddel, játsz kedvenc játékaiddal. Okostelefonon, iPad-en is használhatjuk a közösségi oldalt. Bárhol, bármikor fölléphetsz a közösségi oldalunkra ezek segítségével. Sőt, videócsetelésre is van lehetőség. A közösségi oldalunkon kedvezményesen sokféle itthoni és külföldi utazási, üdülési lehetőséget érsz el, repülőjegy vásárlással egyetemben, szállodafoglalás és sok minden egyéb hozzátartozó szolgáltatással. A közösségi oldalunkról a webshopunkba is közvetlenül be tudsz lépni, ahol több ezer márkás termékből válogathatunk. Bőséges a kínálat a játékoskedvűek számára. Szeretném hangsúlyozni, hogy semmi sem kötelező. Mindenki maga dönti el, hogy melyik szeletet kéri a közösségi tortából. Befektetési programjainkból mindenki kedve szerint válogathat. Webshopunkban több ezer márkás termék vár. Órák, ruhaneműk, műszaki cikkek, vitaminok, kozmetikumok, táplálékkiegészítők, csokoládé, sorolhatnám a végtelenségig. A helyi vállalkozások is lehetőséget kapnak. Szolgáltatásaik, termékeik, egyedi kézműves tárgyaik és finomságaik népszerűsítésére. És olyan bónusz lehetőséget is tudunk nyújtani, amelyet máshogy nem találsz. Mi is az a bónusz? A bónusz az, hogy a közösségi oldalunkon tevékenykedve jövedelmünk lesz. Te is akarod, hogy a számítógéped a pénztermelőgéped is legyen egyben? Keresd meg, megbeszéljük.
Skype címem tiborne.fodroci. Regisztrálj te is ingyenesen közösségi oldalunkra, a SideTalkra az alábbi linken. Köszönöm a figyelmedet! Viszontlátásra a SideTalk közösségi oldalon. Találkozzunk ott!